Üdvözlök mindenkit! Ez itt egy Minecraft szerver. Nemrég csináltam, Hamacsis. Lagmentes, valószínűleg, hogy most azért laggolok, mert videót veszek. Itt van egy srác is velem. YouTube-on nézte az előző videómat, neki is megtetszett ez a szerver. Ennyi lenne. Bakittos. Van benne minden, bolt, minden. Na, ennyi lenne. Nem ilyen szar. Beírom per. Szóval egyből ide spavnoltok. Itt vannak a szabályzat, ne rombolj, ne lopj, stb. Szoktak lenni eventek is. Mármint olyan eventek, hogy XP event, stb. Na, sok event szokott lenni, az a lényeg. Aki ide följön, az majd meglássa. Ennyi lenne az egész. Na. Ja, meg még mutatok akkor egy-két házat. Játékosok, akik itt játszanak. Van bank is. Minden van. Na. Sziasztok!